akár egy halom hasított fa hever egymáson a világ. Szorítja, nyomja, összefogja egyik dolog a másikát, s így mindenik determinált. Csak ami nincs, annak van bokra. Csak ami lesz, az a virág. Ami van, széthull darabokra. A teherpálya udvaron úgy lapultam a fatövéhez, mint egy darab csönd. Szürke gyomért számhoz, nyers, különös édes. Holtan lestem az őrt, mit érez, s a hallgatag vagónokon árnyát, mely ráugrott a fényes, harmatos szénre konokon. Ím itt a szenvedés belül, ám ott kívül a magyarázat. Sebed a világ, ég, hevül, s te lelkedet érzed, a lázat. Rab vagy, amíg a szíved lázad. Úgy szabadulsz, ha kényedül nem raksz magadnak olyan házat, melybe házi úr települ. Én fölnéztem az est alól az egek fogas kerekére. Csilló véletlen szálaiból törvényt szőtt a múlt szövőszéke. És megint fölnéztem az égre álmaim gőzei alól, s láttam, a törvény szövedéke mindig fölfeslik valahol. Fülelt a csend, egyet ütött. Fölkereshetnéd ifjúságod. Nyírkos cementfalak között képzelhetsz egy kis szabadságot, gondoltam. S hát, amint fölállok, a csillagok, a göncölök úgy fénylenek fönt, mint a rácsok a hallgatag cella fölött. Hallottam sírni a vasat. Hallottam az esőt nevetni. Láttam, hogy a múlt meghasadt, s csak képzetet lehet feledni. S hogy nem tudok mást, mint szeretni, görnyedve terheim alatt. Minek is kell fegyvert veretni belőled, arany öntudat?